Egy olyan országban vagyok, ami hivatalosan nem létezik. Ennek az országnak van saját hadserege, zászlója, kormánya, még a Szovjetuniót is gyászolja 35 évvel a felbomlása után. Ez a szürreális élmény. Csak épp egyetlen ország sem ismeri a függetlenségét, és a térképek sem mutatják ezt az országot. Ez hivatalosan a Dnyeszter menti Moldáv köztársaság, vagy ahogy a legtöbben ismerik, Transznyisztria. És bár hivatalosan Moldova része, így ismeri el mindenki a világon, de valójában 34 éve Moszkva utolsó múzeuma Európában. Egy hely, ahol remek konyak készül, csak épp nem írhatják rá, hogy valójában hol is készült. Egy olyan hely, ahol a szupermarketek többsége, a benzinkutak, a mobilszolgáltató és a foci csapat is egy oligarcha csoport kezében van. Egy olyan hely, ahol orosz katonák állomásoznak hivatalosan békefenntartóként a mai napig. Eljöttem a győzelemnapi felvonulásra, hogy valójában egyetlen kérdésre keressem a választ. Ez tényleg egy ország, vagy valójában csak egy 400 000 lakosú szovjet időkapszula? Én Tóth Máté Bence vagyok, ez pedig itt a Világnapló, és a mai napon az el nem ismert Dnyeszter menti köztársaságból és annak fővárosából, Tirászpolból jelentkezem. Május 9-e van, a győzelem napja. Tirászpolban így ünneplik a Szovjetunió második világháborús győzelmét. Pontosan úgy, ahogyan a szovjet időkben tették. A felvonulás reggel 9 órakor kezdődik. Először felhúzzák a szovjet győzelmi zászlót. Ezt követően a Dnyeszter menti hadsereg több egysége és az ott állomásozó orosz haderők közösen végigvonulnak az október 25-e úton. Egészen a színház térig mennek, ahol már vár rájuk az emlékező tömeg, sokan közülük a háborús hős felmenőik fényképét tartják a kezükben. Ezt követően elindul a menet visszafelé egészen a Szuvorov térig. Ezt hívják a halhatatlan ezred felvonulásának. Az élén az ország politikai és katonai vezetői haladnak. Menetben megpillantottam, itt mellettem, az ország elnökét, Vagyim Krasznodębskit, valamint megláttam az ország alapító elnökét, Igor Szmirnovot is, aki több mint 20 évig vezette az országot egészen 2011-ig. Az érdekesség amúgy az, hogy az elnök 10 éve vezeti már az országot. Érdekes ellentmondás, hogy antikommunista elveket val és elég monarchista. Nagyon támogatja az ország Oroszországhoz való csatlakozását, ami azért is érdekes, mert ez a parádé, ez a felvonulás is tele van szovjet meg kommunista szimbólumokkal. Az emberek arcképeket hoznak magukkal. Apák, nagyapák, mind a vörös hadseregben harcoltak. De ez az ember nem a felmenője képét tartja, hanem a fiáét, aki orosz katonaként halt meg abban a mostani háborúban, amelyben Oroszország megtámadta a független Ukrajnát, és a mai napig támadás alatt tartja az országot. És ezek itt bizony orosz katonák. Az orosz haderő az 1992-es transznisztriai háború lezárását követően hivatalosan békefenntartóként jelent meg, vagyis maradt az országban, az orosz erők operációs csoportjával. Pedig 1999-ben Moszkva megígérte, hogy kivonja a csapatait, ez azonban azóta sem történt meg. Manapság az itt állomásozó orosz erők jó része valójában csak orosz állampolgárságú helyi lakos, aki az orosz haderő alkalmazásában áll. És csupán 100 fő az, akit az orosz hadsereg tisztviselőjeként valójában Transznyisztriába küldtek.
Évek óta el akartam jönni ide a Dnyeszter-menti köztársaságba, mert a világon kevés olyan hely van, ahol ennyire élesen látni, hogy miként él tovább egy olyan birodalom, ami valójában már évtizedek óta eltűnt, letűnt és megszűnt. De ahhoz, hogy ezt az egész történetet igazán jól megértsük, vissza kell mennünk több száz évvel ezelőttre. Ahhoz, hogy megismerjük és megértsük Transnisztria történetét, helyzetét, ezt a mostani szakadárhelyzetet, 3 háborút kell röviden ismernünk. És az elsőhöz vissza kell mennünk egészen 1792-be. Ebben az évben szerezte meg ugyanis az orosz birodalom a Dnyeszter keleti oldalán fekvő területeket, ahol most is éppen állok, a déli részét az Oszmán Birodalomtól, az északi részét pedig a lengyel-litván nemzetközösségtől, miután legyőzték őket ugyanabban az évben egy háborúban, tehát 1792-ben. És azért is állok most itt, mert a mögöttem látható szobor az egy Alexander Suvorov nevű tábornokot jelképez, őnek kiállít emléket, és ő volt az, aki megalapította Tiraspolt, ezt a várost 1792-ben. A város neve is azt jelenti, hogy a Dnyeszter mentén fekvő város. Tirász ugyanis az ógörökben a folyónak a neve volt, a pol pedig, mint polis, a várost jelenti. A második háború az nyilvánvalóan a második világháború lesz, viszont még egy picikét menjünk vissza, egészen 1924-ben ekkor alapították meg a Moldáv autonóm szovjet tagköztársaságot, az ukrán szovjet tagköztársaságon belül, és ezzel az volt a célja a Szovjetuniónak, hogy a helyi lakosságot, ugye a Dnyeszter folyó keleti oldalán moldávosítsák, főképp a román ajkú lakosságot, kifejezetten azzal a szándékkal, hogy ezzel is célba vegyék Beszarábiát, ami akkor még Románia, a Román Királyság része volt. És ez végül is sikerült is, de erről beszélek mindjárt. Szóval a Szovjetunió 1940-ben bevonult Beszarábiába, miután sikeresen nyomás alá helyezték a románokat, hogy adják át ezt a területet nekik. Románia pedig úgy látta, hogy akkor nem volt éppen olyan fölényben, vagy olyan helyzetben, hogy védekezzen, vagy a Szovjetunióval szembe menjen. De ez a bevonulás nem tartott sokáig, ugyanis 1941-ben Románia a tengeri hatalmak segítségével visszafoglalta Beszarábiát, sőt, túlment a Dnyeszter folyó keleti oldalán is, még Ogyesszán túl is. Részben azért is, mert Magyarország visszakapta Erdély egy részét, és ezért cserébe pedig Romániának segítettek abban, hogy Beszarábia visszajusson hozzájuk, és ennél még tovább is tudjanak menni. Ezen a Beszarábia és Dnyeszter menti területeken létrehozta Románia az úgynevezett transznisztriai kormányzóságot, ami hát egy véres 3 év volt, amíg ez létezett, 1944-ig. A holokausztban itt is több tízezer ember vesztette életét. És itt most meg kell állni egy pillanatra, mert az a szó, hogy Transnisztria, ahogyan eddig én is használtam javarészt ennek az országnak a megnevezését, hát ezt a megnevezést ebben az országban tiltják. Nem lehet itt használni azt a kifejezést erre az országra, hogy Transnisztria. Ezért akár börtönbüntetés is járhat, szóval akár most engem is lecsukhatnak a legrosszabb esetben, hogy kicsit dramatikus legyek, hogyha ezt a szót használom, hogy Transnisztria. De hogy miért van ez? Pontosan azért, mert a helyieknek az a szó, hogy Transnisztria, hiába jelenti azt alapvetően, hogy a Dnyeszteren túli terület, de őket az 1941 és 44 közötti véres 3 évre és a román megszállásra emlékezteti, éppen ezért tiltják ezt a megnevezést, helyette azt használják, hogy Pridnyesztrovi, remélem jól ejtem, vagy pedig magyarul azt is használhatjuk, hogy Dnyeszter menti, Dnyeszter túli terület, köztársaság. De most menjünk tovább, beszélnünk kell a harmadik háborúról, ahhoz viszont ezen a téren tovább kell menni, oda hátra, ahol a harmadik háborúnak van az emlékműve.
Itt vagyok már a harmadik háború emlékművénél, viszont előtte még kicsit vissza kell mennünk az időben. Ott fejeztük be, hogy 1944-ig volt az úgynevezett transznisztriai kormányzóság Beszarábia és a Dnyeszteren túli területeken. Miután a Szovjetunió legyőzte a tengelyhatalmakat, visszaszerezték Beszarábiát is és a Dnyeszteren túli területeket, és itt hozták létre a Moldáv tagköztárságát a Szovjetuniónak. Ez egészen így volt 1990-ig, amikor is a Szovjetunió omladozott, a Moldáv tagköztárságban pedig beindult, feltört a nemzeti öntudat. Először bevezették a moldáv román nyelvet, mint hivatalos nyelv, visszavezették a latin írásjeleket, és már ott volt a szándék, hogy esetlegesen a Ceausescu-tól megszabadult Romániához csatlakozzanak, ugye a történelmi emlékeket újra előhozva. Ez viszont aggodalmat ébresztett a Moldáv tagköztárságban élő oroszok és ukránok között, akik főleg a Dnyeszter folyó keleti oldalán éltek, és először létrehoztak egy saját tagköztárságot a Szovjetunión belül, ez volt ugye a Dnyeszter menti Moldáv tagköztárság, majd pedig miután Moldova függetlenedett és a Szovjetunió is felbomlott, hát létrehozták a Dnyeszter menti köztárságot, vagyis pontosabban a Dnyeszter menti Moldáv köztárságot, ami most is létezik kvázi. Ennek az alapítója a már korábban említett Igor Szmirnov volt, aki tulajdonképpen a gyári munkásokat fogta össze egy mozgalomban annak idején, és ők akartak szovjet lojalitásból maradni a Szovjetunióban, és később pedig függetlenedni orosz ajkúakként. Érdekesség még, hogy annak idején a Szovjetunió idején a Moldáv tagköztárságban itt a Dnyeszter mentén volt a ipar és energiatermelésnek a nagy része. És eljutunk 1992-ig, ugyanis a Szovjetunió felbomlása körül egy feszült helyzet alakult ki itt, ebben a régióban, a moldávok és az orosz-ukrán ajkúak között, ami egy háborúba csúcsosodott ki, ami 1992. márciusától júliusáig tartott. Ez egy véres háború volt, több száz halottal mindkét oldalon. Moldovát, amelynek épp egy friss és még eléggé gyenge hadserege volt, valamelyes Románia támogatta, a Dnyeszter mentieket meg nyilvánvalóan Oroszország, és végül 1992. júliusában az oroszok sikeresen meggyőzték a moldávokat, hogy inkább érdemes egy fegyverszünetet kötni, amit a moldávok is elfogadtak, mert látták, hogy nincs esélyük ezt a háborút tovább folytatni, ezért fegyverszünet lett 1992. július 21-én, és onnantól kezdve igazából Moldovának nem volt más választása, mint hogy elfogadja, hogy létrejött egy szakadár köztársaság, ami azóta is 34 éve itt létezik a Dnyeszter folyó mentén. Szóval ez egy ország 34 éve, viszont a kérdés az, hogy valójában ország-e a Dnyeszter menti Moldáv köztársaság. Один латте, пожалуйста. Спасибо. Egy entitást akkor tekinthetünk országnak, hogyha 4 kritériumnak megfelel. Van saját területe, saját lakossága, saját kormányzata vezetése, és képes kapcsolatot fenntartani más országokkal, ezek a más országok elismerik őt országként. Na most a Dnyeszter menti köztársaság az első 3-nak megfelel, a 4. viszont már nem. És erre hozok 2 példát is. Az egyik rögtön itt van a kezemben, és ez a pénz. Ez a transznisztriai rubel, ez 25 rubel, ami kb. 450 forint. Majdnem ennyibe került ez a latte, amit most iszok. És ha elhagyom Tiraszpolt és a Dnyeszter menti köztársaságot, akkor ez a pénz már semmit sem ér. Külföldön sehol nem lehet vele fizetni, érthetően, viszont sehol sem tudom beváltani, visszaváltani, csak itt a Dnyeszter menti köztársaságban és Tiraspolban, ezért az ország határon kívül ez már csak egy papírfecni, vagy éppen egy szuvenír. A másik példához viszont most tovább kell mennünk, úgyhogy menjünk is. Itt látható a 2 fajta helyi rendszám, ez a hivatalos Dnyeszter menti köztársaságnak a rendszáma, ott látni rajta
a címert is. Nos, ezzel a rendszámmal a helyiek csak Moldovába utazhatnak, külföldre viszont nem, mert egyetlen egy ország sem ismeri el ezt a formátumot. Éppen ezért 2008-ban Moldovával megegyeztek arról, hogy moldáv formátumra kibocsátanak egy neutrális rendszámot, amit a helyiek, a transznisztriaiak tudnak igényelni, és ezzel már tudnak menni külföldre is Moldován kívül. Az egyetlen kritérium még a rendszám mellé, hogy fel kell ragasztani az MD országjelzést az autó hátuljára, ami hát itt is látható. Ez azért is érdekes, mert közben a rendszám táblatartón ott van a Rosszija, tehát az Oroszország felirat, de hát a nemzeti büszkeséget felülírja az utazásra való vágy. De talán a legfurcsább nem is a pénz vagy a rendszám, hanem az a cégcsoport, aminek a főhadiszállása itt van mögöttem, és amúgy a Városháza mellett, ezt pedig úgy hívják, hogy Sheriff. Övék a benzinkutak és a szupermarketeknek a nagy része, a legnagyobb lakossági bank, emellett az egyetlen mobilszolgáltató, a média nagy része, a Mercedes-Benz kereskedések, a legnagyobb alkoholgyártó cég, valamint az a foci csapat is, amely egy pár éve legyőzte egy bajnokok ligája csoport meccsen a Real Madridot. Ezt a cégcsoportot, aminek épp most sétálok el ugye a székháza mellett, két volt KGB-s tiszt alapította, még a 90-es évek elején, és az érdekesség az, hogy az egyik alapítónak a ügynöki beceneve az volt, hogy Sheriff, hát innen lett a cégnek a neve, és a mai napig a Nyesztermenti Köztársaság gazdaságának a 60%-át adja a cégcsoport, valamint az állami költségvetés egyharmadát az adóbevételeken keresztül. De van még itt egy érdekesség, viszont ahhoz el kell menni az egyik Sheriff szupermarketbe, úgyhogy menjünk is és megmutatom. Ez itt a Quint, a leghíresebb helyi konyak és a Sheriff cégcsoport egyik égköve. De olvasd le a címkét. Fabrikat in Republika Moldova, tehát gyártva Moldovában. Mindez azért van rajta a Made in Moldova felirata a konyakokon, meg más itt gyártott termékeken, mert ahhoz, hogy külföldi piacon tudják a helyi cégek értékesíteni az itt gyártott termékeiket, kénytelenek a moldáv bejegyzett cégen keresztül kvázi moldáv származási hellyel ellátni ezeket a termékeket. És még a Sheriffnek is a legnagyobb felvevő piaca és exportpiaca az nem Oroszország, hanem az EU, az USA és Japán, így megéri félretenni a szuverén álláspontot azért, hogy jó pénzért eladják a termékeiket külföldön, még hogyha moldáv név alatt is. De ha már itt vagyok, akkor mutatok még két apró érdekességet is. Az egyik a magyar Mogyi, a másik pedig a szintén magyar márka üdítő. Hát Transznisztria egy olyan ország, ami csak akkor tud pénzt keresni külföldön, hogyha nem mutatja, hogy ki ő valójában. Egy olyan ország, ami a saját termékeit külföldön csak egy másik ország címe, színe, zászlaja alatt tudja értékesíteni. Hivatalosan szuverén ez a Nyesztermenti Köztársaság, de valójában a világ szemében csak Moldován keresztül létezik. És ennek az országnak ez még nem is a legnagyobb függősége. Ez itt mögöttem a Tiraspol Transgaznak a székháza, és ami velük történt 2025 év elején, az nagyon jól megmutatja, hogy miért is egy kártya vár a Nyesztermenti Köztársaság gazdasága. A Gazprom éveken keresztül ingyen szállította a gázt a Nyesztermenti Köztársaságnak, vagyis hát úgy ingyen, hogy közben ezt az összeget, amiben a gázszállítás került, azt Moldova számlájára írta, az ország tudta nélkül. Ebből az ingyen gázból látta el a Nyesztermenti Köztársaság a teljes gazdaságát, ebből adta a lakosságnak is a gázt csökkentett áron, valamint Moldova is ezt a gázból előállított elektromosságot vásárolta meg az országtól. 2024. decemberében lejárt az orosz-ukrán gáztranzit megállapodás, amelynek köszönhetően Oroszország Ukrajnán keresztül szállíthatta a gázt olyan országokba, mint Moldova. Az ukránok ezt a megállapodást az orosz invázió miatt érthető okokból nem hosszabbították meg. Január 1-én elzárták a gázcsapot. És mivel a Nyesztermenti Köztársaság gáztartalékai limitáltak és alig másfél hónapra elegendőek, ezért a lakosság számára korlátozták a gázfűtést. És köszönhetően annak, hogy Transznisztria legnagyobb erőműve is gázzal volt ellátva, ezért akadozik az áramtermelés is,
ami miatt gyakoriak lettek az áramkimaradások. És hogy mi volt a tranzíciai kormány javaslata az embereknek? Hát, hogy fedjék be az ablakokat pokróccal, és legyenek minél többen egy helyen. És ekkor egy érdekes megoldás mégpedig az, hogy a magyar alapítású MET csoport szerzi be a gázt az európai piacokról piaci áron, ezt továbbadja a Moldova Gáznak, Moldova legnagyobb gázszállítójának, aminek amúgy a többségi tulajdonosa a Gazprom, és a Moldova Gáz adja tovább a már bemutatott Tiraspol Transgáznak. A kérdés már csak az, hogy ki fizeti a számlát erről a piaci áron beszerzett gázról, és egyes oknyomozó újságírók információi szerint dubái fedőcégen keresztül Moszkva. Szóval foglaljuk össze. Az orosz gáz dubái fedőcégen keresztül jut el a magyar MET csoporthoz, amely így megvásárolja a gázt Moldován keresztül az orosz katonák által védett Szakadárköztársaságnak, aki így már nem jut orosz gázhoz, így kénytelen az európai szabványú gázt megvásárolni. Hát ez Kelet-Európa 2026-ban. És így az üzenet világos. Oroszországtól már nincsen ingyen ebéd, még a leghűségesebb szövetségeseknek sem. Mielőtt idejöttem Transnisztriába, az a kérdés volt bennem, hogy valóban ország-e ez a hely. És amit itt láttam, az alapján azt tudom mondani, hogy első benyomásra egy ország, elnézve a rendszámokat, a feliratokat, a középületeket, a zászlókat, az embereket, a felvonulást és úgy mindent is, viszont a másik oldalról látszik azért a függés. A függés egyrészt Moldovától, elnézve ugye például a telefonos hívójelüket, ami moldováé, elnézve a moldáv neutrális rendszámot, vagy akár a weboldalakat, aminek mind a moldáv.md végződése van, és elnézve azt a függést is, ami Oroszországtól Oroszország felé van, tudva azt, hogy itt Tiraspolban is itt vannak még az orosz katonák, az orosz hadsereg egyik békefenntartó egysége. Emiatt egy picikét nehezen lehet egy teljesen szuverén, független országot nevezni a Dnyeszter menti köztársaságot. És a kérdés, ami soha benne van, hogy lesz-e itt valaha integráció Moldovával? Azzal a Moldovával, ami bár nagyszámú oroszhajkú kisebbséget tartalmaz, de azért mégiscsak javarészt román-moldáv identitást tud magáinak. Egy ilyen ország tud-e integrálódni egy javarészt oroszhajkú, Oroszországpárti, szovjet nosztalgiában élő szakadárköztársasággal. Pláne úgy, hogy valójában a Dnyeszter menti terület és annak a keleti része az nem volt soha igazán Moldova része. Nos, hát ez az integráció gazdaságilag már zajlik, hiszen ahogyan említettem, hogy a helyi tranzíciai cégek kénytelenek Moldován keresztül exportálni külföldre, valamint a helyi lakosok is moldáv neutrális rendszámmal tudnak csak külföldre utazni, tehát valamelyest azért egyfajta gazdasági integráció zajlik. Politikai integráció annál kevésbé. És az nagyon nehezen elképzelhető, hogy a következő 5-10-15 évben ez bármikor is megoldódik, főleg elnézve azt, hogy milyen hatalmas nagy a szovjet nosztalgia és az orosz szeretet ezen a helyen. Moldova ugye az Európai Unió tagja akar lenni, a csatlakozási tárgyalások már zajlanak, és pár éven belül szeretnék ezt lezárni, hogy beléphessenek az Unióba. Hát ehhez viszont el kell indulni valamilyen irányba a transznisztriai helyzettel is. Vannak erre apró remények, viszont konkrét cselekvési terv még nem igazán van. Egyelőre az elképzelhetetlen, például számomra, hogy itt Tiraspolban a Lenin szobor helyett és Szovjetunió helyett az Európai Unió legyen jelen, és a szovjet emlékű zászlók, meg az orosz zászlók helyett valaha is moldáv, meg Európai Uniós zászlót lássunk. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a helyszíni riportomat innen Transnisztriából, a Dnyeszter menti köztársaságból és annak fővárosából, Tiraspolból. Remélem, hogy tetszett, érdekes és hasznos volt ez a riport.
Ha szeretnél még több ilyen riportot nézni, akkor kérlek segítsd a munkámat, először is iratkozz fel a csatornámra, lájkold kérlek ezt a riportot, oszd meg kommentben a véleményedet, és azt is, hogy eljönnél ide megnézni ezt a kis szovjet időkapszulát, valamint kérlek, hogy oszd meg egy ismerősöddel, családtagoddal, barátoddal, hogy ő is megtudjon minél többet erről a kis szovjet időkapszuláról itt Európában. Hamarosan találkozunk, addig is legyetek kíváncsiak, szép napot, sziasztok!